Sziasztok, srácok! Ma tokabokázni fogunk, ez már a harmadik próbálkozásom. Látjátok, hogy egy kicsit béna vagyok. Szépen fejezem ki magam, hogy ne tiltsa le ezt a videómat a YouTube. Úgyhogy srácok, majd lesz egy gacsás videó is, pár hét múlva, ha végeztem az összes karakterrel, akkor jövök egy gacsás videóval. Na, hamarosan úgy látszik, be is töltett toca-boca. Addig várunk, okés? Rányomtam. Itt kell nyomni, hogy let's go! Sajnálom, egy kicsi hang kimaradt, mert véletlen megnyomtam a hangrögzítésnek a bizéját. Most csinálom a legelső karakteremet. Bocsánat, ha nem látsz. Már megint kimaradt egy kis hang. Bocsánat, ha nem látszik a karakter, de ilyen baba karaktert csinálok most. Ez most nem fog látszani, mert ezt telefonról veszem. Úgyhogy valószínű, hogy alapból se fog így látszani, de ott a karakterem, látjátok. Ez az én alap kis baba karakterem. És valószínű, hogy mindjárt következni fog az, ami nem tudom, hogy mi fog következni, mert nem értem. Ja, szerintem jobban teszitek, ha lájkoljátok az új videómat, amit nemrég tettem fel. Nemrég tettem fel egy új videót. Bocsi, ez most szerencsétlenül sikerült. Abba megyünk. Oké. A üres házat választottam. Ezt így elmondom. Na, ott is van a házunk. Bemegyünk. Egy kicsit várunk. Oké, elkezdjük szerintem berendezni. Szerintem jó bénán a házat. Elővesszük gyorsan a karaktereket. Nem, őket így nem. Nem őket akarom. Hanem ezt először is ki kell bontanunk. Úgy láteszik.